Üdvözlöm a kedves nézőket és hallgatókat, kicsiket és nagyokat, hím és nőstény ember társaimat a Let's Be a Better Species YouTube csatornán. Remélem mindenki éppen és egészségben tölti napjait. Az én nevem Sándor. Szeretném bejelenteni, hogy az internetre viszem a bőrömet, és elindulok a youtuberek tisztes útján, mert úgy érzem, itt az idő, hogy beszéljünk napjaink valós problémáiról, amit eddig vagy elkerültünk, vagy nem nagyon beszéltünk róla. Először is, kezdjük egy szimpla kérdéssel. Mégpedig történt-e már veletek olyan, hogy tudtátok, hogy valami nincs rendben? Hogy valami bűzik a fejétől fogva, és úgy éreztétek, hogy ez így nem mehet tovább? Ha igen, akkor hova sorolnátok azt az érzést, amit akkor éreztetek? Gondolom nem a legjobb kategóriába. Ezért valószínűleg a jobb életérzés érdekében megfelelő változásokat kérelmeztetek, és vagy tettetek is. Na, én most pont egy hasonló érdek és érzet miatt ülök kamera elé. Szeretném, ha videóimmal felkeltném minden korosztály figyelmét kivétel nélkül, mert szerintem szükséges lenne az emberiség felfogását újra programozni, és ehhez mindannyian kellünk, hogy sikerrel járjunk. A siker élmény mindig is egy fontos tényező volt és lesz az emberek számára, mert ez ad erőt a végső célok eléréseiben. Például az első éveinkben, mikor még csak babák vagyunk, már akkor az életünk egyik legnagyobb sikerét éljük el azzal, hogy két lábra állunk. Nem érdekel minket, hogy hányszor esünk el. Semmi sem tántorít el, hogy szembenézzünk az akadályokkal. Mert csak egy dologra fókuszálunk, mégpedig a sikeres végeredményre. Hogy aztán két lábon és további sikereket tudjunk elérni. Ez egy csodálatos kódot köztünk. Sajnos most elértünk egy olyan fordulóponthoz, ahol az igazi sikerekből hiány van. Ezért arra kérek mindenkit, hogy segítsünk egymásnak leküzdeni a mai világ akadályait. Amiről részletesebben is fogok beszélni a videóimban. Mert ez az egyik első lépés az új sikerút felé. Egyedül ez kevés vagyok, és kevés is leszek, hogy elérjem ezt a célt. Mert ugyebár egy fecske nem csinál nyarat. De ha csak 20 embert el fogok tudni gondolkodtatni a videóimmal, és azok az emberek is egyenként ugyanúgy el tudnak gondolkodtatni 20 embert, de ha már csak egyet is, akkor bárhogy is matekozunk, sokkal nagyobb lesz az esélye egy fényesebb jövőnek. Mi egyenként egy puzzle darabka vagyunk, de ha helyesen rakjuk a darabokat, egy csodálatos képet hozhatunk ki belőle. Félreértés ne essék, mert senkit nem szeretnék irányítani vagy megparancsolni, hogy mit csináljon. Az én videóm lényeg az lesz, hogy megpróbáljam felébreszteni a hipnózisban lévő emberiséget. Mert én már felébredtem, és szeretném, ha mindannyian látnánk azt, hogy milyen egy elcseszett világban élünk, amit nagy cégek és a média irányít. Ettől függetlenül tisztában vagyok azzal, hogy a tudásom sok téren hiányos, de azon vagyok, hogy ezen változtassak. Ezért is szeretnék veletek együtt tanulni a világról és a nézetekről. Mert az új földére megvalósításához kihagyhatatlan a tudásom felfrissítése. Tanulni szeretnék, mert én más dimenzióban látom a világunkat, egy optimista szemszögből, ahol hiszem, hogy a jobb élet elérhető lesz mindenkinek, ahol nincs szenvedés, ölés, morgolódás, egymásra mutogatás vagy kifogás, és ahol a sok sikerélmény miatt a morálkedv is a magaslatokban van. Sajnos ebben a pillanatban ez nem mondható el, főként a mostani állapotok hatásai miatt, ahol csak romboljuk és írtjuk körülöttünk lévő környezetünket. Sőt, még a morális kedv is olyannyira alacsonyan van, hogy az emberek úgy érzik, nincs értelme felállni és jót cselekedni. Ez viszont nem csak a mi hibánk, csak akkor hagyjuk. Szépen rá kell jönnünk arra, hogy a világ felfogásunk nagyon nem jó, mert csak vakítva vagyunk valótlan dolgokkal, mégpedig minden oldalról. Ennek hatása az, hogy a valóságot már nem is látjuk, pedig ott van a szemünk előtt. Plusz, őseink is olyan gondolatokat és hiteket tanítottak nekünk, sőt, még a mai napig is tanítjuk generációra, amiket jóformán már nem is tükrözi a mai világ valóságát. Mert vagy elavultak, vagy alapból hibásak voltak. Gondolom, hogy ezt a felfogást hiba lenne folytatni, és jobb lenne elfelejteni, mert ezek mind csak megbizonyosodás és valós alapok nélküli bölcsösködések voltak. Amiket viszont megmagyarázhatatlan tartunk. Ne érjük be azokkal a definíciókkal, hogy rossz, gonosz vagy beteg elme. Helyette legyünk kíváncsiak és edukáljuk magunkat. Tegyük előtérbe az igazi értékeket végre. Az emberiség kivétel nélkül fel kell, hogy áldozza magát hamistanok ellen. Legyen szó politikusokról, autóversenyzőkről, vagy átlagos emberekről. Tudom, nem lesz egyszerű feladni a rossz szokásokat, és azt is tudom, hogy sok ember gáznak és unalmasnak tartja a mai világ problémáit. De szerintem pont, hogy itt az idő cselekedni.
Szóval kérek mindenkit, hogy egyesítsük tudásunkat a megoldás érdekében. Úgy gondolom, hogy a jövő dolgot és változásait a jelenbe kell elkezdeni. Ahogy a közmondás is tartja, a remény hal meg utoljára. Így én, meg valószínűleg sok más embertársam is reménykedik abba, hogy időben rájövünk arra, hogy sajnos a Földünk nagyon is veszélyben van, és tenni kell valamit ezzel. Ha viszont nem lepett meg ez a kijelentés, hogy a Föld életveszélyben van, mert nagyon is tudtál róla, de nem tettél semmit a változásra, akkor csak azt nem értem, hogy mi az oka, hogy nem cselekszünk. Itt most tényleg minden rajtunk múlik. Még az is, hogy a filogenetikai fán az emberi faj egy előd lesz, vagy a végállomás, egy dead end, mert nagyon nem minden. A mai korban a Föld egyensúly fenntartására kéne koncentrálni, nem pedig a pénzre, amit csak önzővé tett és tesz is minket. Azért hoztam szóba a pénzt, mert gondolom sokakban felvetődött az a gondolat, hogy pénz nélkül lehetetlen bármit is csinálni. Komolyan? Tényleg pénz kell ahhoz, hogy motivációt találj és csinálj valamit, mert anélkül már nem megy. Úgy gondolod, hogy a mindennek és mindenkinek megvan az ára? Hát elárulom, hogy ez nem így van. Ez csak egy tévhit. Mert a jobb élet és a jobb világ elérése felbecsülhetetlen. Még azt is hozzátenném, ha nem tudtad, hogy a pénz csak egy kitalált eszköz, amit a bankok bármikor tudnak nyomtatni. Viszont a Földünkből és az életünkből is csak egy van. És nagyon is valós. Elég volt a kifogásokból, és felejtsük el a pénz kérését. Mert pénz nélkül is minden földi élet nagyon is megbecsülendő. Ahol nem csak én vagy te, hanem mi vagyunk. Arra kérek mindenkit, hogy terjesszük el ezt az új és valós felfogást. Remélhetőleg tetszett ez a kis ízelítő, meg garantálom, hogy érdekes és izzasztó videókkal fogok jelentkezni. Ne feledjétek, ezek a videók az én néző szempontból fognak szólni. Arra is gondoltam, hogy a későbbiekben akár élő videón keresztül is találkozhatunk. Ha pedig akármilyen értelmes kérdés vetődik fel bennetek a videóim után, vagy csak szeretnéd a gondolataidat, problémáidat megosztani a témával kapcsolatban, akkor ne hamuzd, nyílj meg bátran. Mert ha elég komment fog összegyűlni, akkor ezeket külön videóban fogom nektek megválaszolni. Mert sosem tántorodom el egy jó és egy értelmes vitától. Viszont figyeljünk oda, hogyan beszéljünk egymásra ezen a csatornán, mert biztosíthatok mindenkit, hogy egy kicsit sem lesz tolerálva a bíráskodás vagy a megszégyenítő kommentháború. Csak a respekt. Az első fő videón feltöltésének ideje várhatóan 2 héten belül lesz, de viszont ha nem szeretnél lemaradni a premier dátumról, vagy bármi másról, akkor ajánlom figyelmetekben a feliratkozás gombot itt alul. Kérlek, oszd meg a videót másokkal is, mert nem szép dolog önzőnek lenni. Remélhetőleg a későbbi videók láttán egy nemzetközi trenddel is elő tudunk majd állni a Föld érdekében. Ha tetszett a videó, akkor egy like-kal, ha nem, pedig egy dislike-kal tudod értékelni. Köszönöm, hogy velem tartod. A viszontlátásra!